Jó napot kívánok! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, különösen a nyolcadikosokat, akiknek ez az óra szól. Kávai Bózsó Ildikó vagyok, a Horgosi Kárász Karolina Általános Iskola kispiaci tagozatának magyar tanára. Kedves nyolcadikosok, bármilyen furcsán is hangzik, én most azt szeretném, vagy annak örülnék legjobban, hogyha az elkövetkezendő néhány órában nem sok újat mondanék nektek, hanem inkább a szavak szerkezetéről, az ebben a témakörben eddig összegyűjtött tudásotoknak a lényegét mélyítenénk el, rendszereznénk az ismereteket. Elrendeződnének bennetek azok, amelyeket a szavak szerkezetéről valaha is ötödikben, vagy azóta tanultatok, hallottatok. Ha azt mondjuk, hogy szavak szerkezete, akkor ugye az ember arra kíváncsi, hogy mit is jelenthet ez a kifejezés. Itt szeretnélek benneteket emlékeztetni arra a régi gyerekkori kíváncsiságra, ami remélem még megmarad bennetek, hogy szétszedjük a dolgokat elemeire, megnézzük, hogy ezek az elemek külön-külön hogyan működnek, mit szétszolgálnak. Hát egy kicsit majd ezt csináljuk a szavakkal is, elemeikre boncolgatjuk őket, és megnézzük, hogy ezek az elemek milyen célt szolgálnak arra, vagy ahhoz, hogy ezt a szót megértsük. A következő kérdés, ami mindig fölmerül bennetek, hogy minek ez nekünk, hol fogjuk ezt használni. És én akkor erre azt tudom mondani, hogy van egy rövid távú cél, nyilván az az, hogy egy jó osztályzatot kapjatok a témakörből magyar órán. A másik kicsit hosszabb távú cél, hogy majd a záróvizsgán, amikor ebben a témakörben kaptok feladatot, akkor minél több pontot bezsebeljetek. És az igazi cél az a hosszú távú cél, ugyanis ha a szavak szerkezetét megértjük, akkor nagyon sokat segít nekünk a helyesírásban. Tehát, hogy eldöntsünk egy helyesírási problémát. Biztos vagyok benne, hogy hallottátok már, hogy ennek a szónak az írásakor a szó elemzés segít, tehát a szótűre és toldalékra bontjuk a szavakat. Na most mindebben szeretnék nektek egy kicsit segíteni, átismételni a hallottakat, rendszerezni, elmélyíteni a tudásotokat. Tehát akkor kezdjük is a mai beszélgetésünknek a témája a szavak szerkezete. Amire szükségetek lesz az a megtisztelő figyelmetek, esetleg egy papír és egy ceruza, és amennyiben megvásároltátok, akkor ez a feladatgyűjtemény a magyar nyelvből a záróvizsgára. Ha nincs a kezetek ügyében, akkor se izguljatok, ki fogom vetíteni a feladatokat, és így akkor tudtok velem együtt gondolkodni és dolgozni. Tehát akkor nézzük a szavak szerkezetét. A szavak egyszerű és összetett szavakra oszthatók. Az egyszerű szavak egy szóból állnak, látjátok is itt a példát. Például azt mondom, hogy autó, és ezt az autót úgy hívjuk, hogy szótő. Az összetett szavak két vagy több szóból állnak. A két szóból álló összetett szavakat sima összetett szavaknak nevezzük. Láthatjátok, ha az autóhoz hozzátesszük, hogy pálya, akkor autópálya, és az elő- és utótag, mint szószerkezet megjelenik, tehát az első szó előtag, a második utótag, és egy többlet jelentés lesz az autópálya. Ha többszörösen összetett szavakról beszélünk, akkor még az elő- és utótaghoz jön egy harmadik szó, tehát akkor már megváltozik, ami eddig utótag volt, újra előtag lesz, és például ilyen szavakat hoztam, hogy az autónál maradjunk, hogy autópálya díj, illetve autópálya matrica. És itt szeretnék utalni, látjátok, a helyesírási problémára 6 szótagig, tehát ez a zárójelben ez a 6-os azt jelenti, egybeírjuk a többszörösen összetett szavakat, és 6 szótagon túl pedig a kötőjeles írásmódot alkalmazzuk. Hogy egy picit gyakoroljunk és használjuk is a záróvizsga feladatainak a gyakorlását, a 85. feladatot hoztam ide nektek. Kösd össze az egyszerű szavakat úgy, hogy értelmes összetett szavakat alkoss. Tehát az első oszlopban látjátok az előtagot, a másodikban az utótagot, és a kis négyzetekbe be kell írni, hogy hogyan nevezzük az összetett szavak szerkezeti elemeit, tehát írd a szóoszlop alatti mezőbe. Hogyha figyeltetek, akkor nem is olyan nehéz ez a feladat. Tehát
Két módja van, vagy az, hogy ugye van, akinek így első látásra összeállnak az összetett szavak, illetve próbálgatjuk, hogy varázshely, varázsapály, varázsige, hogyan jó. Elég hosszan húztam az időt, remélem gondolatban már megszülettek a megoldások, tehát akkor mutatom is, varázsige, gyorsvonat, autópálya, tűzhely, árapály volna a helyes megoldás, és ugye az első oszlop előtag, a második oszlop pedig az utótag megnevezését kapja. Remélem, sikerült ezt így nektek is megoldani oda-haza. A következő feladat már arról szól, hogy az alábbi szavakat csoportosítsd a szerkezetük szerint. Ez a 86. feladat a feladatgyűjteményben. És látjátok, a csoportosítást az egyszerű szavak és az összetett szavak szerint kell megtenni. Én azt szoktam javasolni a tanulóimnak, ha ilyen feladattal állnak szembe, hogy menjünk sorra, tehát próbáljuk meg rögtön a szavakat helyére rakni, nem marad ki, és így meg tudjuk oldani. Hát most akkor csináljuk meg közösen. Az első a divat cikk. A divat és a cikk elő- és utótagból áll összetett szó. Divat tervező szintén két elemből áll, tehát összetett szóról beszélünk. A divatú, ez már csak egy szó, tehát egyszerű, divatú. És ugye kicsit emlékeztek az elmúlt órákon, meg a nyolcadikban elég sokat foglalkoztunk a szó képzéssel, tehát akkor ez egy képzett, egyszerű szó. Díszpáholy, a dísz és a páholy összetétele, tehát összetett szó. Divatos, a divat, divatos, képzett szó, de egyszerű. Diszkótánc, összetett szó. De a diszkói viszont már egyszerű szavak csoportjába tartozik. A dirdur írásmódjában is látható, hogy összetett szó. A diós következik, kicsit hagyok gondolkodásra időt, de elmondom, hogy ez bizony egyszerű szó. Diákkor összetett, a dramatizál, ugye képzett, de egyszerű szó. Derült, derültség, egy szó elem, tehát egy egyszerű szavakhoz tartozik. A diafilm, a dia és a film összetétele, összetett szó. Derékszög, matematikában jól ismert fogalom, tehát derék, derékszög, összetett szó. És maradt nekünk a derekas, ami nem máshová tartozik, mint az egyszerű szavak csoportjába. Ha megfigyeljük, akkor van még egy olyan feladatsor is mindig a záróvizsga feladaték közül, amikor irodalmi szövegekből kell kiválasztani nyelvtani kategóriákat. Egy Radnóti vers idézetet láthattok. Az a feladat, hogy a versrészletből keresd ki két összetett szót és két egyszerű szót. Nyilván több van benne, egyszerű és összetett szóból is, mint kettő. Amíg én fölolvastam a versszakot, addig ti próbáljátok gondolatban megtalálni a két-két kategóriát. Mióta készülök, hogy elmondjam neked szerelmem rejtett csillagrendszerét, egy képben csak, talán, csupán a lényeget. De nyüzsgős áradó vagy bennem, mint a lét, és néha meg olyan, oly biztos és örök, mint kőben a megkövesült csigaház. Annyiban segítek nektek, hogyha megmutatom, tehát aláhúztam ugye az összes összetett szót, az elmondjam, tehát az igekötős igék, hogyha az igekötő megelőzi őket, összetett szónak számítanak, csillagrendszerét, megkövesült, ugye ugyanaz az igekötős helyzet, illetve a csigaház, ebből a négyből tetszés szerint kiírhattok két összetett szót. Én most a csillagrendszerét és a csigaházat választottam. Az egyszerű szavak közül is természetesen többet találtok benne. Én most a képben és a lét szavakat választottam. És ugye látjátok ezeket a kis vonalkákat, nem véletlen, ugyanis két különböző fajtájára szeretném felhívni a figyelmeteket. Tehát a csillagrendszerét összetett szó, de látjátok toldalékos, míg a csigaház előtag, utótag és toldalék nélküli. Az egyszerű szavaknak is megkülönböztetünk toldalékos formáját, tehát a képben, illetve a lét, ami
toldalék nélküli. És ezzel már utalnék is a következő témakörre, tulajdonképpen, hogy mik a szóelemek. Tehát a szóelemek idegen szóval morfémák, halljátok ezt a kifejezést is. Láttátok az előző példán, hogy akár egyszerű, akár összetett szavakról beszélünk, a szóelemek a következők, szótő plusz toldalék. És a toldalékok három fajták lehetnek, képző, jel, rag. Most ezeket fogjuk sorra venni, kezdjük először is a szótővel. Látjátok, utána a zárójelbe raktam azt a kis egyest, ez a szótő megjelölése akkor, amikor a szavak elemeiről beszélünk. Több megjelölés is létezik. Én ezt az egyest tartom praktikusnak, mert egyrészt gyors, rövid, és egy belső logikája van, hogyha a szótőt egyessel jelölöm, akkor a toldalékokat továbbiakban kettes, háromas, illetve négyes megjelölése lehet. Tehát én ezt az egyest fogom alkalmazni. A szótő a szónak az a része, amelyhez toldalékok kapcsolódnak. És meg kell különböztetni a szótő és a tőszó fogalmát. A tőszó az az, amihez nem kapcsolódik toldalék, míg a szótőről tulajdonképpen leválasztjuk a toldalékot, tehát az a szórész, amelyről leválasztottuk a toldalékot. Ez azért fontos, mert még a tőszó mindig értelmes, legkisebb egysége a szónak, addig a szótő nem feltétlenül a legkisebb értelmes elem. Nézzétek meg a feketés szóban, ugye a szótő az a feketé, és az a fekete lenne a tőszó formája. Tehát az a jó, hogyha a toldalékokat is minél jobban ismerjük, tehát ha a toldalékot felismerjük, akkor a szótőben nem fogunk hibázni. Erre mutatok néhány példát, amikor a szótövek egyalakúak, illetve több alakúak. Ha egyalakú a szótő, akkor ott nem változik, szép, tehát széphez szépnek szépre. Míg ha több alakú a szótő, akkor mondjuk az alma, a szótőben változhat almában, almák, almának. A következő példa talán még érthetőbbé teszi, hogy miről beszélünk. A tőszó, mondjuk a bokor, a kapocs, az ezer és a nyár. Ha toldalékot kell hozzájuk kapcsolni, mert a kik, mik kérdésre válaszolnak például, akkor ez hogy fog hangozni? Tehát bokor, kik, mik, bokrok, kapcsok, ezrek, nyarak. Tehát látjátok, hogy itt a több alakú szótőnél a bokor, mint tőszó, bokr változata lesz. Tehát ez az, amikor több alakú a szótő. Szeretném felhívni a figyelmeteket a következőre, hogy ne ess csapdába, a két az nem szótő, hanem így tőszó. Tehát erre majd figyeljetek, ha szembe kerültök a problémával. És akkor most folytatjuk a toldalékokkal. A toldalékok közül az első, amit megbeszélünk, az a képző. Kis kettessel jelöljük azért, mert ők azok, amelyek közvetlenül a szótőhez kapcsolódhatnak legelőször. Nézzük, mi jellemző rájuk. Nagyon sokat beszéltetek róla a szóképzésnél, akár nyolcadikban is. Megváltoztatja a szó jelentését, nagyon fontos, hogy ezt megjegyezzétek, mert rengeteg féle képzőnk van, de ha tudjuk, hogy a változtat a szó jelentésén, akkor könnyen felismerjük. Itt vannak a példák, tehát a kert, és ha kertész, teljesen megváltozott a jelentése. Vagy a hal, ami ugye állatot jelent, a halász pedig már egy embert, aki kifogja ezt a halat, tehát nagyon fontos, hogy megváltoztatja a szó jelentését. A következő jellemzője az, hogy hol állhat, illetve megváltoztathatja még a szó jelentésén kívül a szófajt is. Ez is nagyon fontos, tehát nem csak a jelentés változik, hanem a szófaj is a következő példákban. Tehát ha a szegedi, tehát a Szeged tulajdonnévből melléknév lesz,
szépít, a szép melléknévből ige, illetve a tanít, tehát a tan, mint főnév, igévé változik, mivel a képzőnek ez egy nagyon fontos jellemzője. Tehát még egyszer, hogy rendben legyünk, megváltoztatja a szó jelentését, és megváltoztathatja a szófajt is, nem minden esetben, de gyakran történik ez. És most jön az, hogy hol állhat, tehát ez is fontos, hogy állhat közvetlenül a szótő után, mint amit ezekben a példákban láthattok. És ami még nagyon fontos, hogy másik képző után is állhat. Például itt van az a szó, hogy barátságtalan, tehát barát, abból lett a barátság, és a fosztóképzővel a barátságtalan. És hát a magyar nyelv az nagyon alkalmas arra, hogy több képzőt kapcsoljunk egymás mellé, tehát egy ilyen nyelvi sajátosság. Gondoljatok arra a hosszú szóra, hogy megszentségtelenítetetlenségeskedéseitekért, aminek ugye már igazából nincs is teljesen pontos jelentése, de érdekességként ezt emlegetjük akkor, amikor a sok képzőt tudunk egymás mellé kapcsolni. A következő toldalék rész, ami a toldalékot tulajdonképpen a szótőhöz kapcsolja, ezt itt most meg kell beszélnünk, ez a bizonyos kötőhang. Ugye eddig olyan példákat láttunk, amikor a képző közvetlenül kapcsolódott a szótőhöz, vagy épp a másik képzőhöz, tehát itt a sós példa. Tehát só, sós. De ott van, ha azt mondom, hogy vaj, és milyen vajas, akkor ez az es képző már nem tud közvetlenül a szótő mással hangzójához kapcsolódni, hogy a nyelvünk kerüli a mással hangzó torlódásokat, és akkor erre szolgál ez a kötőhang, vagy kötőhangzó, ki hogyan nevezi. X-szel szoktuk jelölni, nem számít szóelemnek, tehát ezt szeretném nektek kihangsúlyozni, hogy nem szóelem, de fontos, tehát emlegetjük, ott van. Ez a kötőhang, ez mindig magánhangzó. És még egy nagyon fontos tulajdonsága van, hogy csak rövid magánhangzó lehet. Ha visszautalok arra a példára, amikor azt mondtam, hogy alma, almák, ugye ott az á, az nyilván még a szó tőhöz tartozik, tehát meghosszabbodott a magánhangzó. Ha rövid, akkor már kötőhangzó, tehát ez segít majd a szavak boncolgatásánál. Tehát még egyszer mondom, csak rövid magánhangzó lehet, és arra szolgál, hogy összekapcsolja mondjuk a szótőt a toldalékokkal, vagy a több toldalékot egymással. És a következő toldalékfajtánk, amiket úgy hívunk, hogy jelek, háromassal jelöljük a képzők után, ők már olyan tulajdonsággal rendelkeznek, hogy módosítják a szó jelentését. Hogyha jelre gondolok és módosítja, akkor rögtön az egyes számból többes szám jut eszünkbe, és mondjuk legyük akkor ezt, hogy póló, ugye egyes szám, és pólók módosul a jelentése, többet fog jelenteni, tehát a jel állhat közvetlenül a szótő után. Pólók, ugye itt nincs kötőhangzó, a nadrág, nadrágok, ott az a kis ó, mint rövid, tehát a kötőhang. Hol állhat még jel? Állhat jel képző után. Tehát ha kert, ott az észképző, tehát kertész, és a többes szám jele, ugye a K, kertészek egy kötőhangzóval kapcsolódik a képző után. Az iskolások esetében, ugye iskola, iskolás, ott a képző, és ha több iskolások, tehát a többes szám jele szintén kötőhangzóval kapcsolódhat. És a jelnek van egy nagyon érdekes tulajdonsága, egyedül a melléknevek fokjelei azok, amelyek, hogyha a felső fok jeléről beszélünk, akkor megelőzhetik a szótőt. Az összes többi esetben a szótő után állnak, de amikor azt mondjuk, hogy legszebb, akkor a leg, és ugye a két B jelenti a felső fok jelét, itt akkor a leg megelőzi a szótőt. Tehát a háromas, egyes és háromas megjelölés, erre szeretném fölhívni a figyelmeteket, ne ijedjetek meg, hogyha ilyennel találkoztok. És a ragok, a következő toldalékfajtáink, egyben az utolsóak is, négyessel szoktuk jelölni őket.
mondattá fűzik a szavakat. Tehát a mondatbeli szerepét határozza meg a rag annak a szónak, és nagyon fontos megjegyezni, hogy csak egyetlen van egy szóban, és ez mindig a szó legvégén áll. Mutatom a példákat. Tehát van olyan, amikor nyilván közvetlenül a szótű után áll, ház, házban. Állhat természetesen képzők után is, hegy, hegység, hegységben, illetve látjátok több képző után is, ház, házas, házasságban, de mindig egy van belőle, és mindig a szó legvégén, és természetesen állhat úgy is, hogy jelek után, tehát ház, házakban, illetve állhat úgy is, hogy előtte még van akár két jel is, tehát szebb, szebbeknek. De nagyon-nagyon fontos még egyszer kihangsúlyozni, hogy mondattá fűzi a szavakat, egyetlen egy van, és mindig a szó legvégén szerepel ez a rag. Mind a jelekről, mind a ragokról a következő alkalmakkor sokkal bővebben fogtok majd tőlem hallani, körbejárjuk őket, és megbeszéljük. Összefoglalásul szintén a feladatgyűjteményetekből választottam ki ezúttal a 368-as feladatot. Az a kérés, hogy csoportosítsd a szavakat szerkezetük szerint. Emlékeztek, tehát egyszerű szavak, összetett szavak, illetve többszörösen összetett szavak. És a B kérdés, hogy írd a vonalra azokat a szó összetételeket, amelyeknek nincs toldalékjuk, tehát pont azokat, amelyek toldalék nélküliek. Vegyük akkor sorra a szavakat, ti átgondoljátok magatokban, én pedig mondom a megoldást. A szó összetétellel, szó összetétellel vajon hová kerülhet? Mutatom. Többszörösen összetett szó, és szó összetétel, ott a volvel rag, nyilván teljesen hasonult, tehát ezt már meg tudtuk állapítani róla. A következő a rózsaszín, összetett szó, jobbra, hová raknánk, nyilván egyszerű szó, sok jön itt együtt, a tejbe grízt, összetett szó, olaj zöld, előtag, utótag, összetett szóról beszélünk, le, fel, nyilván tudjátok már a megoldást, bizony ez egy összetett szó, magyar tanárnő, hány szóból áll? Kettőnél több, tehát többszörösen összetett szó, 8-8-kor, egyszerű. A nagyapám, segítettem is, itt gyorsan megnyomtam, látjátok, ez összetett szó. És itt van a házi olvasmány füzet, 6-nál több szótagú összetett szó, nem is akármilyen, hanem többszörösen összetett szó, kötőjellel írjuk ezt az alakot. Most ezekből azokat kell kiírni a vonalra, amelynek nincsen toldalékja. És még egy oda kell figyelni, hogy összetett szavak, tehát nem egyszerű, nem többszörös, tehát a középsőt nézzük. A rózsaszín vajon toldalék nélküli? E? Hát természetesen igen. A tejbe grízt már nem, mert ott az lenne, hogy egy tejbe gríz, a T már toldalék. Olajzöldben toldalékos. A lefel, annak viszont nincs toldalékja, tehát a vonalra kerül. Nézzük tovább azokat a szó összetételeket a többszörösen összetett szavak közül, amelyek toldalék nélküliek. Ha átgondoljuk, akkor a magyar tanárnő következik, nincs toldalékja, és a házi olvasmány füzet szintén toldalék nélküli. Így pontos a megoldás. Biztos vagyok benne, hogy gondolatban ti is ügyesen meg tudtátok oldani ezt a feladatot.
Egy kis szorgalmi házi feladatot adnék nektek, már csak azért is, mert az egyik célunk az az, hogy készüljünk erre a záróvizsgára. Ha megvan a feladatgyűjteményetek, akkor a 88., a 220., a 221., 222., 223. feladat, illetve az emelt szintű részből a 367. feladat tartozik ebbe a témakörbe gyakorlásul. Ha kedvetek van, természetesen megoldhatjátok. A figyelmetekbe szeretném ajánlani a Zanza TV-t, biztos vagyok benne, hogy ismeritek. A szavak felépítése, a szóelemek szerepe és használata, és itt láthatjátok a linket, de ha a keresőbe beírjátok azt, hogy Zanza TV, a szavak felépítése, a szóelemek szerepe és használata, akkor egy nagyon érdekes kis filmecskét láthattok róla, ami kiegészítheti még azt, amit tudtok, illetve most összefoglaltunk, rendszereztünk. Ennyit szerettem volna ma nektek összefoglalul mondani a szavak szerkezetéről, és a következőkben a jelekkel, illetve a ragokkal fogunk foglalkozni. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmeteket, kívánok nektek gyönyörű napot!